Mindannyiunk életében, azt gondolom alkotó emberek életében különösen vannak olyan csomópontok, amikor úgy érezzük, hogy valami nem megy, vagy valami nagyon jól megy. A steineri rózsakeresztes hagyományra utaló filozófia szerint, amiről Hamvas is sokat ír, ezek az úgynevezett holt csomópontok, németül Mondknoten pillanatok, amikor az ember olyan szakaszokba ér, amikor valahogy kinyílik fölfelé. Eleve ez a kor, amiben most vagyunk, valószínűleg egy ilyen osztályozó kor. Vagy fölfele megyünk, vagy vissza a matériába, és érezhető, hogy sokan küzdenek ezzel az elváló úttal. Életem legnagyobb alkotása a műtermem. Egy olyan csapat állt össze az elmúlt 20 évben, és ebben Demeter Nóra nevét mindenképp meg kell említsem, amelyikre valóban mint egy alkotásra tekintek. Egy ilyen alkotó társaságnak a közös együttléte, különösen egy ilyen csöndesebb időszak idején, csodákra képes. Nem indultam nemzetközi pályázaton soha, és tartózkodtam attól, hogy bekerüljek egy olyan fura pszichológiai környezetbe, ahol esetleg megméretem magam egy olyan térbeli és időbeli világban, ahol kiderül, hogy a mi iskolánk, vágyaink, törekvéseink esetleg nem korrelálhatók azokhoz az alkotókhoz, akik egy ilyen nemzetközi pályázaton megjelennek. Furcsa tanulságokra tettem szert. 20 éve foglalkozom zengőterek tervezésével, a MIPA, a Nemzeti Táncszínház, az Operaház felújítása, a Nansani Kulturális Központ mind-mind újabb és újabb tanulmányi utak elé állítottak minket. Az a film, amit most fognak látni, és elnézést kérek, hogy ez 25 perc, összefoglalja azt a 20 éves munkát, amit erről a műfajról megtanultunk, és amit mondhatom felszabadultan, szeretettel, tiszta szívből készítettünk el. A helyzet, amit ez a film létrehoz, az egy olyan környezetben bemutatni a 19. századi zengőtereknek az építészetét, ahol semmilyen gyökere nincs ennek a hagyománynak, ennek a drámai zenés színház műfajnak, és mivel ennek kimondottan rajongója vagyok, azt gondoltam, hogy szükséges közvetítenem a közép-európai kultúrának azt a csodáját, amit mi élvezhetünk Prágában, Bécsben, Budapesten, vagy akár Belgrádban. Úgy érzem, hogy olyan határponton van a pályámon is ez a film, ami bebizonyítja, hogy az a kreativitás, amivel leszületünk, és az a tanulási pálya, amit a diplománk után folytatnunk kell halálunkig, az egyesülhet valahol egy olyan alkotásban, ahol az ember legjobban meg tudja fogalmazni az építészeti és művészeti gondolatait. Kérem, fogadják szeretettel ezt a filmet. Opera. Értjük, érezzük, imádjuk. Az opera szenvedély, tűz, szerelem, egyszerűen létforma. Ez a ház nagyvonalú, lebegő, izgalmas, futurisztikus. Idézi a tengert és a várost körülvevő hegyeket. Törekedtünk arra, hogy ikonikus megjelenése első pillantásra megszerethető legyen, és líraiságával emlékezzünk a műfaj halhatatlanjaira is. Építészeti értelemben nem harsog, hanem méltóság teljesen áll emelvényén, mint sziklán gyökerező fa Matuzsálem. A szalagok, mint meg annyi gyökér táplálják a kultúra ősi fáját. A Shenzhenből vehajózva hatásos horizontális nyitány adódik egy vertikális város kulisszája előtt. Építészek kameleonok.
Ha hangversenytermet tervezel, kénytelen vagy zongoraművész lenni, karmester, énekművész, intendáns és díszítő. Ezt a tudást nem tudja csak akusztikus elsajátítani, vagy csak építész. Azt szokták mondani, hogy a süket építészek és a vak akusztikusok párbeszédéről van szó. Magyarország egyik legnevezetesebb Kodály növendékéhez, Tománi Molnár Magdához jártam zeneszerzést, zongorázást tanulni, és így az életemben a zene és az építészet az tulajdonképpen folyamatosan egy szimbiózisban volt. Nem kell kimondjam, hogy egy zengőteret saját hazádban 100 év után megépíteni melomán alkatként építésznek, ennél nagyobb boldogságot azért egy karrieren nem lehet elérni. Nagyon kevés európai operaház van eredeti formában, ahol a Csillár eredeti, és ez a Csillár láthatta azokat a zseniális zenészeket, akik itt dolgoztak. Gustav Mahler volt az első operaintendánsunk, aki az első szimfóniáját Budapesten írta meg. De utána jött Leon Cavallo, itt volt Respighi, Puccini a Nyugatlánya című operáját itt mutatta be, és sorolhatnám a legnagyobb énekeseket, Caruso ennek a Csillárnak énekelt. Ez egy olyan tanúépület, aminek az eredeti állapotba való visszaállítása európai jelentőségű. Visszatekerjük az időt, és megnézzük, a 19. században ez hogy működött, akkor az operázak homlokzata legkevésbé fejezi ki, hogy milyen termek vannak benne, viszont az auditoriumuk az mágikus. Olyan speciális műfajról beszélünk az operáról, az ének, a zene, a színpadkép, a színészi játék és maga a szöveg is ilyen formán hat egységesen. Ahhoz, hogy mindezek egysége a nézőtér bármely pontján ülő hallgató számára teljes lehessen, nem véletlenül a 19. század során ez a patkóforma klasszikus színház alakult ki azért, mert ennek szinte bármely pontjáról ugyanazt láthatja a néző, ugyanúgy hallhat. A zenekar, az énekesek vagy kórus aránya szabályozható. Ha mi valóban egy operát akarunk építeni, akkor nem érdemes ettől a hagyománytól elmenni, mert az opera az nem önmagában a patkó forma miatt opera, hanem mert az tulajdonképpen egy társadalmi találkozóhely. Az opera volt a 19. század Facebookja. Tehát nagyon fontos nekünk, hogy az operatér bárhol épül a világban, ezeket a 19. századi hagyományokat vegye figyelembe. És ha megkérdezel egy világsztárt, akkor mindig ezekről a házakról fog beszélni. A Szentcsényi Operaház tervezésére 2020. januárjában kiírt pályázat vitathatatlanul az elmúlt fél évszázad legjelentősebb, csak a Sydney Operaházzal összevethető léptékű megmérettetés volt a világon. A nemzetközi pályázatra beadott tervünk a világ legnevezetesebb építészirodáival került egy platformra. A zsűri a legjobb 12 pályamű közé válogat. Sokat beszélünk arról, hogy a 19. századnak kell átírnunk egy kulturális épület műfaját a 21. századra. És ezért a hagyományt nem tudjuk elengedni. De hogyan lehet behozni a modern technológiát úgy, hogy ne veszíts el a műfaj az eredeti karakterét? Tehát a hagyományok szerint belülről jönnek. Tehát, hogy a mai technológiát ez leginkább hozzá tudjuk tenni, ez maga egyrészt a színház technológiának a fejlődése, a multifunkciásnak lehetősége, és egyébként az épületnek a külseje. Kicsit olyan hatása legyen, mintha ez a tenger mosta volna ki. Hogyha megemeljük egy dekre ezeket a nagyon fontos és közönség számára is elsőre világos térformákat, és úgy viselkedünk, mint egy növény, aminek a szárait nézzük, és a gyökereibe beletesszük a színpadot kiszolgáló, uram, bocsa, a vendégművészeknek a kiszolgálására szolgáló termeket, ahol a próbatermek vannak, a korrepetitori szobák, ahol a vezetés, az összes iroda, az pedig esetleg egy felhőbe tudnánk fölrakni. Így kialakul számomra egy cédrus alakú, vagy egy lótusz alakú metszet, ami lehetővé tenné, hogy a tengeri panorámába csak az épület legfontosabb, legesszenciálisabb funkcionális elemeit lássuk meg. Ugye 4 terem
erre a központi térre ránéz, ez szerintem egy nagyon szép ötlet, mert tulajdonképpen, hogy a tájfun van, ami sűrűn van ott, akkor ők az előtető alatt elvannak. Itt is sok finom dolog megjelenik már belül, meg ugye teresedések vannak, lyukak vannak kívül, szóval nagy, kemény formák azok, amik védik, és ilyen vannak teljesen szűk bejáratok, ahol így szűken itt vagy csak lehet, és vannak nagy megnyitások, ahol meg valamilyen, például álltunk el a középső megtérre. Meg a kitartóság szerintem nagyon szép gondolat volt, amit az előbb mondtál, hogy kifele azért ez egy elég maszkülin forma, belül viszont inkább egy befogadó, egy nagy kar. Mint egy hatalmas, gyönyörű öböl, tengeri öböl van. Nagysannál is ez egy probléma volt, hogy áttérjek egy nagyon fontos kérdésre. Ott a programunkotás legalább egy évig tartott. És ott is ez volt a kérdés, hogy mi az a városi tér, amit körbeveszünk. Nem hittem volna, hogy egy év alatt befogadja a város. Tehát totál domestikálta ezt a főteret. Lansamban is nagyon fontos volt, hogy mögöttünk volt már egy műpad, tehát az épület mindennapi üzemeltetésében, programszervezésében aktívan részt veszünk, és ez olyan tudást, egy olyan tapasztalatot ad, ami nagyon hasznos volt a lansani munkában, és ugyanezt a tapasztalatot, ugyanezt a tudást visszük most tovább ebben a pályázatban. Képesek vagyunk valószínűleg egy kisebb négyzetméteren egy sokkal sokarcúbb házat is esetleg hozni, mint amit most sugall ez a program. Én még azt is megtenném, hogy megnézném, hogy Shenzhenben most milyen kulturális funkciók vannak, és szerintem úgy kell a programot majd kialakítani, hogy a meglévő termek, illetve az új előadó művészeti központban létrejövő termeknek a használata, multifunkcionális kibontakozása, az beleilleszkedjen a városnak egy hosszú távú fesztivál szemléletébe, kultúrális fesztivál szemléletébe. A pályázati kiírásban meghatározott három fő funkció. Uh-huh. A főépületem, az előadó művészetnek a területe, a rendezvényterem, ez az art parlor, és a szerviz területeknek nagyon jól meghatározták a helyét. Tehát ugye középen helyezkedik el a fő előadóépület, és az egyik oldalt ehhez kapcsolódik az art parlor, másik oldalról kapcsolódik hozzá a szerviz területe. Szerintem egy nagyon jól organikusan működő diszpozíció, amit mindenképpen érdemes megtartani.
Műpát azt tette többek között világhírűvé, hogy olyan 21. századi technológia van nagyon jól alkalmazva, ami lehetőséget ad arra, hogy jó páran azt a felvételt adják ki a lemezen, amit itt vettek fel a Műpában, hiszen kiváló az akusztika és a zenei elképzeléseik ezen keresztül nagyon jól át tudnak jönni. Nyilván egy zenei programnál nyilván az akusztika a legeslegfontosabb, de azt gondolom, hogy tényleg az a fajta crossover, ami ma jelen van a világban, az előadó művészetben, az tulajdonképpen kiszámíthatatlan és elengedhetetlen, hogy nyitott gondolkodásmóddal közelítsünk meg egy színház tervezést. Magyarán a multifunkcionalitás, a technológiai kiszolgálás, az épületekkel való együttélés az egy kulcskérdés ilyen szempontból a koncepció kialakításánál. Hogy hogyan tudjuk megvalósítani a 19. századi operahagyomány minden csinyát, binnyát a 21. század akusztikai és színháztechnológiai körülményei közt, feledhetetlenné téve azt a mágikus hangulatot, melyet egy ilyen terem sugároz Európában, az operaterem példáján mutatjuk be. A belső építészeti elemek állíthatóságával példát mutatunk arra, hogy a világon egyedülálló módon még egy operaterem is lehet az előadásokhoz akusztikailag alkalmazkodó és változtatható. Tehát mikor belépsz egy opera terembe, még nem szól a zene, de ez már az operának a nyitánya.
Ez az opera építészetnek egy kulcsa. Thank you.